Mizóba szedtek. Mi van ottan? Fincsi, mi? Öcsém. Uaj. Láttad közelről? Nagy orra neki. Engem ne vegyél fel. Igazítom, na, most ott van még, jaj. Messzi. Tette. Vedd el, hogy beszéljen. Ja, jó. Ez kibaszás ez a tejfös doboz, mi? Van hosszú nyelvem, azt mondjuk. De Bessi, hogy néz ki. Ó, az aljában. Jaj, Bessinek jó. Nem reklám. De hogy ül, hallod, mint egy sellő. De igaz. Artikának is kéne. Felállt rá. Artinak nincsen tejföl. Beszélj, aludjál. De most úgy érzi magad, mint kiskorában cumin. Na jó. Ennyi volt a tejföl szabálás.